Ha én az utcákat járom, akkor biztonságban lehet közlekedni. Mert a bűnnek azon az utcán, ahol éppen vagyok, helye nincsen. Nem kell segítség, kolléga? Na, a nadrág lehúzásában nyugodtan. Azért biztos. Akkor jó, akkor megyek vissza. Egy kisétálok és átveszem, jó van. Nagyon jó. Jó, átveszem. Így, na így vitték a krumplit is pontosan a gumót a Balatonon keresztül. Akkor még a kis Balaton meg a nagy Balaton az egybe volt. Gőzös járt át rajta keresztbe. Igor, kérem, jöjjön vissza, nagy baj legyen. Értettem. Szerintem az Elza képes átrálni egyenesen idáig is, Igor, maga nélkül. Tudjuk, hogy nő, de azért erre biztos, hogy képes egyedül is. Hívják fel! Mit köptél be? Elmondtam, hogy azt mondtad, hogy nem érdemlem meg három csillagot, meg hülye vagyok, meg nem vagyok jó rendőr, elmondtam neki. Ne, gyerek meg, jól van, bújjál anyádnak a szoknája mögé, te hülye gyerek. Menjél be a szíjjál akkor a szertárba. Van. Fogja már be a pofáját, mielőtt elkezdené. Nem érünk itt rá egész nap. Hadd mondja, látod, jó, jó van, mondja, csak vegye le a szemüvegét. Vegye már a napszemüveget. Napszemüveget vegye, paraszt, jó rendben, akkor maga is vegye le a szemüveget. Vagy akkor nem tud olvasni. Nem lát, nem látja, oh. Nem jó, lát szemüveget. Jó van, csak a csicskák veszik nem le a szemüveget, ha mondják. Becsicskított az elsőre, baszki. Ő az király. Elsőre a csicskám lett, na. Kössem ám be a cipőmet. Megteszem azt, hogy leveszem a szemüveget cserébe, maguk elmondanak nekem pár információt. Ő, persze, már mit gondol, hogy ilyen filléres kurvák vagyunk, hogy majd levesszük a szemüveget, azt majd akkor elmondunk mindent. De, hát, ugye, azt mondják, aki sok krumpli teszik, annak büdös lesz a lába. Azt ez igaz? Azt mondja, hogy... Én nem tudom, én nem eszem azt a szar krumplit, tudja mi? Mert Amerikából hozták be. De hozták vele azt a nyomorult krumplibogarat is, tudja, 1947-ben gyött be a krumplibogár Európába, nem figyeltek oda Amerikába, ugye szartak bele a háború után. Aha. Aztán behozták a krumplibogarat. Azt tudja, a krumplibogarat itten a verébb nem ismeri, csak néződik, mi a faszom ez a bogár, azt nem eszi meg. Semmi sem, mert nem ismerik, ugye. Na jó, van, adják le ezt a kocsit. A helyszínen egy brabuszi berki van. Ugye? De láttam egy filmet, az ezé volt benne, a Tom Cruise. Aha. Jack Reacher, na abból tanultam. Na, mondjuk ez igaz. Azt akkor nekem meg elvárja az elkövető, meg elvárja az állampolgár. Nagyon sokat teszi. Ezért fizetnek, elvárja az állampolgár, hogy ugyan ismerje már meg arcol, meg névről. Hát a verébb nem ismeri meg, 70 év alatt nem ismerte meg a krumplibokarat. Hát hogy gondolja? Jó, itt a középen van szállítói, de na nagyon gyertek közel, mert... Szép működés. Hű, a büdös életbe! Hörgő oratóriumban. Isten, segítek rajta! Ne lője agyom! A gyomfáj, köpje, kölgje fel! Azaz! Ez a Heimlich-ütés, műütés, Heimlich-ütés! Azaz! Jó lesz! A hülye. Na azért még jól megismerem. Jézus Krisztus a kereszten. Na az melyik ők ez a gépjárvő, amit a járdán parkol? De azt kérdeztem, azt kérdeztem, hogy ki a barberje, mert nekem tetszik a szakálla. Én magamnak nyírom. Majd nagyfiú leszel, te is megtanulsz borotválkozni. Ha egyszerűen kinő egyszer. Jó. Na, viszontlátásra, álljanak le a járdáról. Lendicek.
Én vagyok az Audi gyerek az utcán, előttem húlottak a fejek. Kegyetlen egy ember vagyok az utca, engem félbe soha nem hagyok. Én vagyok a legkeményebb, az edzőteremben is én voltam a legkeményebb. Lecsuktak, de a shit is csak elgerősített engemet. Félve mondtott ki, éjszaka a nevemet. Na, én is rapper vagyok.